osztálylovaglásra azok érettek meg, azok a lovasok, akik a futószározásról lekerülve önállóan tudják a lovakat irányítani. Amikor már a szártartása kézben tökéletes, onnantól mondjuk, hogy osztálylovas lesz a lovas. Osztálylovasok, szintén kezdők és haladók vannak. Osztálylovaglásnál 60 perc az osztálylovaglás, 50 perc síkmunka, és 50 perc után jön a vágta tanulása. Osztálylovaglásnál a legvégén folyamatosan vágta gyakorlása, vágta tanulása van. Osztálylovaglásnál nincsenek külön életkorra bontva a lovasok, csak kezdő, illetve haladó lovasok. A 5-6 éves gyerekek is már önállóan tudnak osztályba lovagolni, hogyha a futószárazás leckével már túlhaladtunk. Nem tudok most beszélni, bocs.